so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Ma Portugália fővárosába, Lisszabonba utazunk, a 7 domb városába, ahol a Tagus folyó tükrében múlt és jelen találkozik. Felfedezzük a város legrégebbi negyedét, megnézzük a felfedezések kapuját, és megismerjük a legendákat, amelyek ma is élnek az utcák kövei között. Első utam Lisszabon szívébe, az Alfama negyedbe vezet, ahol a jellegzetes kilátópontok, a miradorosok várnak.
Az egyik legszebb ilyen pont a Miradoro del Santa Lucia teraszán fehér oszlopok, kék csempék idézik a múltat, miközben az Alfama szűk utcái a lábunk alatt kanyarognak. Ezek a helyek nem csak turista látványosságok, hanem a helyiek kedvelt találkozó helyei is, kávézókkal és teraszokkal. Itt egyszerre érezhető Lisszabon lüktetése és nyugalma. Innen a város és a Tagus folyó panorámája tárul elénk. A kilátás pedig minden alkalommal új arcát mutatja a városnak. Alfama Lisszabon legrégebbi negyede, a város történelmi magja, amely a Tagus folyó és a Szent György vár között terül el. Nevét az arab El Hama szóból kapta, ami fürdőt vagy meleg forrást jelent, utalva a mór idők termálfürdőire. Megőrizte középkori arculatát, szűk sikátorait és macskaköves tereit, amelyek a város földrengéseit is túlélték. Ez a negyed a fadó zene bölcsője. Tele kis éttermekkel és fadóházakkal, ahol a portugál melankólia hangja szól. És itt áll a Székesegyház Lisszabon katedrálisa, a város legfontosabb temploma és egyik legrégebbi épülete 1147-ben épült, miután Alfonso Henrik király visszafoglalta Lisszabont a móroktól. Román alapokon gótikus ívek és barokk oltárok emelkednek. A kerengő alatt pedig régészeti feltárások mutatják a római, vízigót és mór rétegeket.
várdombon álló Szent György erődítmény Lisszabon egyik legősibb jelképe. Már az ókorban stratégiai pont volt. Rómaiak, vizigótok, majd mórok építették és erősítették falait. A 10. században mór uralom idején született meg a ma ismert vár alapja. ...1147-ben fordulópont érkezett. Alfonso Henrik király és a keresztes lovagjai ostrom alá vették Lisszabont. A harchevében született meg a város egyik legismertebb legendája, Martin Moniz története. A hagyomány szerint, amikor a kapu bezáródni készült, a lovag saját testét vetette a résbe, hogy megakadályozza a kapu bezárását. Élete árán nyitva tartotta az utat, és ezzel hozzájárult a győzelemhez. A krónikák hallgatnak róla, de a nép emlékezete megőrizte. Ma egy tér viseli a nevét, és a legenda a bátorság örök jelképe lett. A várfalai a múltat őrzik, azonban Lisszabon története nem állt meg itt. De 1755. november 1-én Lisszabon szíve megállt. Egyetlen reggel alatt a város romhalmazzá vált. A földrengés, a tűzvész és a cunami elpusztította a palotákat, templomokat, könyvtárakat. A pusztulásból azonban új város született. A Bajsa negyed rácsos utcái, a Pombalin építészet és az első földrengés álló szerkezetek a felvilágosodás szellemében épültek. Lisszabon ekkor kezdte újraírni önmagát, és a kereskedők terén látható diadalív a földrengés túlélésének állít emléket.
város szintjeit ma is összeköti a Santa Giusta lift, amely 1902-ben nyílt meg. Nem csupán közlekedési eszköz, neogótikus acélkarjai, csipkézett részletei és 45 méteres magassága a város egyik ikonja. A kilátó teraszról a Bajsa utcái és a Várdon panorámája tárul elé. És itt áll a Carmó kolostor, a földrengés örök tanúja. A templom teteje eltűnt, a boltívek megmaradtak. A nyitott égbolt alatt állni itt olyan, mintha a város sebeibe pillantanánk. A gótikus falak között ma a régészeti múzeum működik. Ókori szarkofágok, középkori sírok, barokk relikviák és távoli kultúrák emlékei sorakoznak. Ez belém, ahol a portugál tengeri birodalom emlékei őrzik a nagy expedíciók szellemét. Itt magasodik a Szent Jeromos kolostor, a Maunelino stílus csipkézett kőcsodája, amelyet II. Manuel király rendelt meg a 16. század elején. A kolostor nem csupán épület. A felfedezések korának szimbóluma, ahol szerzetesek imádkoztak a hajósokért, mielőtt útnak indultak az ismeretlen tengerekre. A templom falai között nyugszik Vasco de Gama és a Louis de Camus, a tenger és a költészet hősei.
A parton áll a felfedezések emlékműve, amely úgy néz ki, mintha egy kőhajó indulna a horizont felé. Az orban Henrik, a navigátor áll, mögötte a felfedezés hősei. Térképészek, költők, hajósok, mind a világ határainak tágítói. A folyó felé fordulva feltűnik a Belém-torony, amely egykor a kikötő kapuja volt. ...1514 és 1519 között épült, hogy őrizze Lisszabon bejáratát és jelképpé vált. Innen indultak a hajók, amelyek új világokat fedeztek fel. Manuelino díszítései, mór ihletésű tornyai és a víz tükrében álló sziluettje ma is a portugál aranykor emlékét őrzi. Belémben a Jeromos kolostor közelében található Pastéis de Belém cukrászda Portugália egyik legismertebb süteményének otthona. A Pastel de Belém története a 19. század elejéig nyúlik vissza, amikor a kolostor mellett egy cukorfinomító működött. Az egyház hatalmának csökkentése és az állami bevételek növelése érdekében 1834-ben feloszlatták a szerzetes rendeket, és a jeromos szerzetesek egyik napról a másikra megélhetés nélkül maradtak. Hogy fent tudják tartani magukat, süteményeket kezdtek készíteni, amelyeket a kolostor melletti boltban árultak. Az édesség gyorsan híressé vált. Bár Belém akkoriban elég távol esett a városközponttól, az emberek még gőzhajóval is ide utaztak, csupán ezért a süteményért. A legenda szerint a recept már korábban is létezett a kolostor falain belül, és csak néhány szerzetes ismerhette. Amikor attól féltek, hogy a titok örökre elveszik, a receptet átadták a közeli cukorfinomító tulajdonosának. 1837-ben itt kezdődött meg a sütés, azon a helyen, ahol a cukrászda ma is működik. A Pastel de Belém azóta is szigorúan őrzött titkos recept alapján készül. Bár Portugáliában mindenfelé kapható hasonló sütemény, a Pastel de Nata néven az igazi, eredeti változat csak itt Belémben kóstolható meg. Talán ezért állnak ma is hosszú sorok a cukrászda előtt. Az egykori gyártelep, az LX Factory, ma Lisszabon kreatív szívverése.
A falakon street art, a csarnokokban galériák, könyvesboltok és kávézók. És itt van a Time Out Market, ahol a hagyomány és a modern gasztronómia egy tető alatt él.
Lisszabonban a sikátorok árnyai, a csempék hideg fénye és a Tagus tükrében remegő naplemente mind titkokat őriznek. A fadó itt nem csupán zene, hanem a város hangja. Lisszabon egyszerre mutatja meg magát, és marad rejtett. Azt mondják, 7 dombra épült, mint Róma. A helyiek azonban csak mosolyognak ezen, mert a dombok száma attól függ, hogy honnan nézed a várost. Talán éppen ezért kiszámíthatatlan. Kanyargó utcák, váratlan kilátások és hirtelen feltáruló terek váltják egymást. Sokszor egy egyszerű sikátor végén nyílik meg a Tagus panorámája, mintha Lisszabon szándékosan őrizné a legszebb pillanatait. Van egy régi mondás, Lisszabon nem mutatja meg magát annak, aki siet. Itt az idő lassabban halad, a villamosok komótosan kapaszkodnak fel a dombokra, és minden a türelemről szól. Talán azért nevezik a Saurde városának is. Ez a nehezen fordítható érzés egyszerre jelent hiányt és emlékezést. Lisszabon sok mindent átélt. Mégis csendesen azt mondja, maradj még egy kicsit.